Üdvözlök mindenkit! Szeretném bemutatni a féten fajtát. Ez egy ukrán nemesítésű fajta. Szeptember második felében lesz teljes érésben. Szép egészséges a lombozat. Gyakorlatilag 2-3 permetezéssel még az ilyen nehéz évben, mint a 2023-as is megvédhető. Nagy előnye, hogy sokáig tőként tartható, ízromlás nélkül. Bogyója körülbelül 20 grammos, harmonikus ízű, darazsak nem igen bántják. Mindenképpen érdemes vele foglalkozni. Ez egy 2 éves tőke. A másik ellenálló fajta, amivel nagyon érdemes még foglalkozni, az a negruja. Még nincs teljes érésbe, majd szeptember végén, október elején fog beérni. Sikerült jól megterhelni. Ez egy 2 éves tő. Már a tavalyi évben is jelentős mennyiségű fürtöt nevelt ki. Néhány permetezéssel megvédhető, nem igényel különösebb növényvédelmet. Minden házi kertbe ajánlom. Az íze egyszerű, szőlőíz, harmonikus. Magas cukorfokkal. A levele is vastag, bőrszerű, szinte mint a csizmatalp. Ez is mutatja jól az ellenállóságát. Ez a negruja. Köszönöm a figyelmet, mindenkinek jó szőlészkedést kívánok!